Az erdélyi fejedelemség kora 1541-1690. Az erdélyi fejedelemség születése. Magyarország 2-be, majd 3-ba szakadása. Mohács után rövid ideig nem volt Magyarországnak királya, hogy rövidesen mindjárt 2 is legyen belőle. Szapolyai János volt erdélyi vajdát 1526. novemberében Székesfehérváron a köznemesség támogatásával választották hívei magyar királynak. Majd Pozsonyban, alig 1 hónappal később Habsburg Ferdinándot, a magyar főnemesség egy része szintén királlyá választotta. Mindketten életük és uralkodásuk végéig viselték a magyar királyi címet, s igyekeztek kiterjeszteni uralmukat az ország egész területére. Ez a kettős királyság belharcokkal járt, s a kezdetben előnyösebb helyzetben levő szapolyai fokozatosan teret veszít a Habsburg uralkodó javára. Emiatt János király a török szultánnal szövetkezett, s támogatásával visszaszerzi Budát. Mivel a két király nem bír egymással, 1538-ban megkötik a Váradi Egyezményt. Ebben kölcsönösen elismerik egymás uralmát a birtokolt országrészek fölött, s Szapolyai János halála esetén az örészét Ferdinánd örökölné. Ezekben a zavaros években János király legfőbb tanácsadója és legmegbízhatóbb embere Fráter György, Martinuzzi György, váradi püspök volt, kire a következő időszakban még fontos szerep vár. János király a következő évben megnősült, elvette a lengyel király leányát, Jagelló Izabellát. Közben az erdélyi nemesség egy része, Majlát István és Balassa Menyhért erdélyi vajdák vezetésével megpróbálta önállósítani Erdélyt, kiszakítva János király uralma alól. A lázadást szapolyai emberei leverték, Majlátot a nagyon erős Fogaras várába szorítva vissza. 1540 nyarán Szapolyai Jánosnak és Izabellának fia született, de az apa, János király rá 2 hétre meghalt. Az özvegy királyné ellenében Ferdinánd érvényesíteni akarja a Váradi Egyezményt, vagyis birtokba venni egész Magyarországot. Fráter György Budára országgyűlést hív össze, ahol a csecsemő János Zsigmondot királlyá választatta, s az országot ő maga kormányozza királyi helytartóként. A Habsburg támadás miatt segítséget kért a szultántól, s a segítség érkezéséig a királynéhoz és hozzáhű erők segítségével eredményesen védte meg Budát. 1541 nyarán megérkezett Magyarországra a szultáni segítség, s a Habsburgok ostromló seregét elűzik Buda alól. Szulejmán szultán Buda alatti táborába rendelte a csecsemő királyt és annak gyámjait. Fogadta a magyar küldöttség hódolatát és támogatásáról biztosította őket. Ez alatt a városnézőbe beszivárgott török katonák megszállták Budát. 1541. augusztus 29-én, a mohácsi csata 15. évfordulóján. A szultán közölte a magyarokkal, hogy az özvegy királyné és a csecsemő király vonuljon vissza és uralkodjék a Tiszántúlon és Erdélyben Lippa székhelyjel. Mint a szultánnak engedelmeskedő tartomány, évi 10 000 aranyadót kellett ez a szövetséges, hűbéres állam fizessen a szultánnak. Budát pedig az újonnan létesített török tartomány, Szandzsák székhelyévé tette, ahol jelentős török erő maradt, s ezzel a Mohács óta 2-be szakadt magyar királyság immár 3 részre oszlott. Első az ország középső, alföldi része Budával együtt török uralom alá került, ez lett a hódoltsági terület. Ez 1,5 évszázadig maradt így, s ez alatt a hódoltsági terület további foglalásokkal gyarapodott. Második királyi Magyarország, a Felvidék és a Dunántúl nagyobb része, ahol a magyar szent koronát birtokoló Habsburgok uralkodtak. Ez a rész fokozatosan csökkent az újabb török foglalások miatt. Harmadik a Tiszántúl és Erdély, török alárendeltségben ugyan, de önállósodik és ebből alakul ki rövidesen az erdélyi fejedelemség. Ez is zsugorodik a török terjeszkedés következtében. 1541 végén megszületett egy újabb megállapodás a Habsburgok és a szapolyai család között, Fráter György támogatásával, ez a Gyalui Egyezmény. Ez előírta, hogy a magyar koronát birtokló Habsburg Ferdinánd uralma alatt egyesítik Magyarországot, a szapolyaiak lemondanak részükről, Erdélyről, cserében kárpótolja őket a király. A szerződés feltétele, hogy a következő évben Ferdinánd haddal menjen a törökök ellen és felszabadítsa Budavárát és a hódoltsági területeket. Mivel a következő évben szervezett királyi hadjárat eredménytelen volt, ezért Fráter György irányításával Erdély egyre inkább az önállósulás útjára lépett, 2 nagyhatalom, a török és a német, Habsburgok között egyensúlyozva. Az erdélyi fejedelemség kezdetei. 1541 őszén Debrecenbe összehívta Fráter György az országgyűlést,
amelyen a tiszántúli megyék képviselői mellett megjelentek az erdélyi 3 nemzet vármegyei. Magyarok, szászok és székelyek képviselői. Az országgyűlés kimondta, hogy támogatják a szapolyai házat, vagyis a csecsemő János Zsigmond és Izabella királyné uralmát. A következő év elején az erdélyi rendek marosvásárhelyi országgyűlésükön Fráter Györgyöt választották helytartóvá. Mint kormányzó, helytartó a hadsereg, a külügyek és pénzügyek tartoznak György barát hatáskörébe. Rövidesen egy újabb erdélyi országgyűlés, a tordai, meghívja Erdélybe Izabellát és János Zsigmondot, akik az év nyarán elköltöznek Gyulafehérvárra. Az időközben elhalálozott gyulafehérvári püspök palotájába költözött be az özvegy királyné és fia, a gyulafehérvári, erdélyi, püspöki tisztséget egyelőre nem töltötték be. A királyné és a helytartó mellé ellenőrzésül az erdélyiek egy 22 tagú tanácsot választottak, de valójában Fráter György kormányzott. Élve a rábízott hatalommal és jól tájékozódva a két nagyhatalom, a török és német között. 1542 végén egy újabb tordai országgyűlésen az erdélyiek megújították a 3 nemzet unióját, s felmondták a Ferdinándal kötött gyalui egyezményt, azt hozva fel indoklásul, hogy a király nem képes megvédeni az országot a töröktől. Elismerték az erdélyi rendek János Zsigmond uralmát Erdély fölött, és megszavazták a török által kért 10 000 aranyévi adót. Az elkövetkezőkben György barát ellenőrzése alá vonta az addig ingadozó Temesközt és Tiszántúlt. Ebben szerepet játszott az is, hogy az újabb török hódítások miatt a Tiszántúl elszigetelődött a királyi Magyarországtól. 1544-től a tiszántúli küldöttek is képviseltették magukat az erdélyi országgyűlésen. Az ez évi augusztusi tordai országgyűlés volt az első, amelyen megjelentek a temesi ispánság, Arad, Csongrád, Csanád, Zaránd, Külső-Szolnok és Bihar megyék képviselői. Ezzel hosszú időre egy szabályozott kapcsolat alakult ki Erdély és Kelet-Magyarország együvé tartozásáról. Az újonnan csatlakozott részek latin nevéből származik a térség neve, Partium. Jogilag az erdélyi 3 nemzet és a 4., a Partiumi rész szövetségéből kialakuló új államszervezetben biztosítva volt a magyar többség, lévén, hogy az erdélyi vármegyei nemesség, a székelyek és a partiumi nemesség is magyarok, s ezzel a magyar állam tovább élt a Magyar Királyság bukása ellenére is. A rendek megszavazták az arányos teherviselést, vagyis mindannyian kiveszik részüket a szultánnak fizetendő éves adóból, másrészt ha a 4 rend közül 3 valamivel egyetért, az a 4. számára is kötelező. Az arányos teherviseléssel a székelyek jártak valamelyest rosszabbul, mert ők addig pénzben nem adóztak, csak katonáskodtak, s az ököradót kellett olykor beszolgáltatniuk. Az alakuló új állam vezetői, meg rendjei még bíznak egy darabig a Habsburgok erejében, hogy a keresztény uralkodónak, Ferdinánd magyar királynak sikerül egyesítenie országát, s ezért György barát, Izabella királyné nevében megköti 1549-ben a nyírbátori egyezményt, amely szerint Zsigmond és Izabella lemond erdélyi uralmáról és 2 sziléziai hercegséget kap Ferdinándtól kárpótlásul. Izabella csak 1551 nyarán egyezett bele a lemondásba és távozott Erdélyből. Ugyanakkor György barát megmarad erdélyi kormányzónak, Ferdinánd jóváhagyásával. De még ez év decemberében Ferdinánd megöleti Fráter Györgyöt, aki túl nagy befolyással bírt, s aki igen kiválóan egyensúlyozott Isztambul és Bécs között, s emiatt egyik és másik is tarthatott attól, hogy a barát félrevezeti őket. Az elkövetkező fél évtizedben a Habsburgok birtokolják Erdélyt, de egyre kevesebb sikerrel, s közben Magyarországon mind több várat foglalt el a török. 1556. januárjában az erdélyi országgyűlés a szultán támogatásával visszahívta Izabellát és János Zsigmondot Erdélybe és felmondta a hűséget Ferdinánd magyar királynak. Izabella és az ifjú János Zsigmond visszatértek Erdélybe, ahol az özvegy királyné bekövetkező halála után 1559 az ifjú uralkodó a török és a Habsburgok között egyensúlyozva kormányozott. 1566-ban János Zsigmond Belgrád mellett a szultán elé járult, aki jó indulatáról biztosította őt és Erdélyt, s ez alkalommal olyan szövetséglevelet adott át neki, amely a jövőben lehetővé teszi az erdélyiek számára a szabad fejedelemválasztást. A következő években János Zsigmond a Habsburgokkal is rendezte viszonyát a spéjeri egyezménnyel. 1570-ben ennek révén lemondott a magyar királyi címről, s helyett Erdély és Magyarország részeinek fejedelme címet vette fel. Abba is beleegyezett, hogy örökös híján országa a magyar királyra szálljon. János Zsigmond 1571-ben halt meg,
De országa mégsem került a Habsburgok uralma alá, mert az erdélyi rendek először éltek a szultántól kapott fejedelemválasztó jogukkal. Martinuzzi Fráter György, 1492-1551. Horvát származású előkelő családból származott, aki előbb katonai, majd papi pályára lépett, s kiváló diplomáciai, politikusi és katonai képességekkel rendelkezett. Előbb Szapolyai János szolgálta, hűséggel, majd annak halála után a csecsemő János Zsigmond és Izabella királyné érdekeit védte. Miközben inkább az ország, előbb Magyarország, majd Erdély és a részek érdekeit tartotta szem előtt. 1542-től kezdődően megszervezi az erdélyi fejedelemséget, a keleti magyar államot, s annak legbefolyásosabb és leghatározottabb védelmezője élete végéig, miközben állandóan a szultán és a Habsburgok között egyensúlyozik. 1551-ben meggyőzi Izabellát, hogy mondjon le Erdélyről, s adja át az országot Ferdinánd embereinek. Az időközben esztergomi érseki és bíborosi rangot szerzett György barát, túl befolyásos volt és túl erős, ezért Ferdinánd elrendelte meggyilkolását. Hiába szabadultak meg a baráttól, a Habsburgok nem tudták megtartani Erdélyt, ahová ismét visszatérhetett majd az özvegy királyné és a fia, János Zsigmond. Tehát összefoglalva, megbizonyosodott, hogy Erdély csak a két nagyhatalom között egyensúlyozva, de saját érdekeit szem előtt tartva képes fennmaradni csupán. János Zsigmond fejedelem az utódai számára követendő külpolitika alapjául azt ajánlotta, Erdély csak akkor élhet békességben, ha egyrészt a német, másrészt a török barátságát bírja.